Ez hülye! Hát ez hülye! Nem igaz. Arcba fogod dobni. Az a szél. De már nincs vagy nem. Szia, Adi! Mi lesz? Ez hülye, bazd meg. Ez egy igazi állat. A kurva életben ez nem jó, itt várjál. Nem, már viszont. Engem talált meg. Beteg állatok vagytok, rohadjak meg. Igazi elvetődő állat. Találd már az arcát! Ez hülye. Picsi, te kézilabdáztál! Arról még ott röhög. Jávor! Hoppot már valami ízi alakul. Azt mondja, beszélsz, hogy mi van? Semmi nem alakult, az csak alapjár szól olyan basszol. Ja, izé, miért? A fájó állam. Ez a gatya, ez a fortalmat rejti. Nem fáj? Akkor